Sziasztok! Szeretném bemutatni nektek az új pelenkatortánkat, ami igazából nem is pelenka, hanem egy ajándékcsomag, amit fiúnak, lánynak, vagy még ha nem tudjátok a nemét, akkor is nagyon szuper ajándékot tudtok tőlünk rendelni. Annyira nem adja vissza a kép, hogy ez milyen szuper, ezért inkább szeretném megmutatni nektek egy videóban, majd készítek képeket is, de hogy tudjátok, hogy ez pontosan mit akar. Így fog kinézni, amikor megkapjátok, esetleg ha külföldre vagy vidékre rendelitek, akkor dobozba lesz, és így tudjátok kibontani. Elég csapabíró, össze van kötve, masnizva, rögtön átadható. Ha kibontják az anyukák, amikor átadjátok nekik, akkor ez fog várni rátok, de akár csomagolás nélkül is átadhatjátok. És akkor is megállja a helyét. Persze, rákötöztem. Ő lesz az ajándék. Egy újrahasználható dobozban van, amiben általában pelenkákat szoktak ilyenkor tárolni az anyukák. A maci berakható bármelyik kisbaba mellé, mert nagyon pihe-puha. Ha a macit leveszed, akkor egy ajándékdobozt kapsz, amiben kis cukiságokat rejtettünk. Ez pedig egy mostanában nagyon-nagyon kedvelt rágóka. Ez egy majmos rágóka, ami 0 hónapos kortól használható, illetve egy szundi kendő, ami így néz ki. Pihe-puha ez is, szerintem akár a baba kedvenc alvókája is lehet. És ugye az újrahasználható doboz, ami ezt elrejti. Ja, persze, meg még mellé raktunk egy kis virágot, ami akár az anyukának is örömére válhat. A macikból ez a 3 fajtánk lesz, ami mind a 3 semleges. A megjegyzésbe, vagy akár egy külön-fülön meg kiválaszthatjátok, hogy fehér, krémszínű vagy barna, amelyiket szeretnétek. Illetve a majmot ebből a dobozból vettem ki. Ebből van egy mentaszínű, egy mustárszínű, és akkor ugye ez a tigris színű, tigris mintás, ami ez a harmadik. És látjátok, ezt lehet venni kínai oldalakon is, de én az eredetit használom, így bátran vehetitek, nem fogtok csalódni. Köszönöm a figyelmet, ezt ajánlom mindenkinek, aki ajándékot szeretne adni, vagy tárolni, és még nem tudja, hogy mit szeretne pontosan, vagy hogy milyen nemű a baba. A honlapon mindent megtaláltok, szóval rendelésre fel. Sziasztok!